Sziasztok, én Kitti vagyok, és hadd tegyek fel nektek egy kérdést. Az utolsó alkalommal, amikor randin voltál, milyen kérdések merültek fel benned? Vajon lesz következő randi? Hogyan törje meg a kínos csendet? És vajon én is tetszem neki? Ahhoz, hogy ebben a szituációban magabiztosan érezhess magad, ne már betárazni néhány jó kis randi kérdéssel, amikből én most 10 plusz 1-et gyűjtöttem össze nektek. Ha tetszik nektek ez a videó ötlet, akkor ne felejtsétek el ezt egy lájkkal jelezni számomra, mert akkor még több hasonló videót is fogok készíteni, és kövessetek engem Instagramon is, hiszen ott is aktív vagyok, és rendszeresen posztolok. Mielőtt rátérnénk a kérdésekre, tisztázzuk le egy kicsit, hogy mikor és hogyan érdemes bevetni őket. Amikor találkoztok, akkor még ilyen kis rövid beszélgetések vannak általában, szóval, hogy telt a napod, hogy vagy, milyen volt az utad, ahogy ide érkeztél. Ilyenkor még ne térj rá ezekre a kérdésekre, hiszen ezek akkor a leginkább alkalmasak, amikor már picit leültetek, már régebb óta tart a randi. Második nagyon fontos, ne vesd be egyszerre az összes kérdést. Készülj fel, néhányat jegyezd meg esetleg, de ne bombázd le ezekkel a kérdésekkel. Harmadik, ne játsz kihallgató tisztet. Szóval nagyon gyakori randi kérdések az, hogy van-e testvéred, hány éves vagy, hova jársz, hol laksz, blablabla. És ugye ezeket nyilván jó kideríteni a másikról, de ne érezze magát úgy, mintha egy kihallgatással lenne. Szóval szépen, lassan, nyugodtan kezdjétek el megismerni egymást, és nem muszáj ezeket a konkrétumokat úgymond erőltetni, hogy ezeket te most megtudd róla. És amikor felteszed őket és megkapod a választ, akkor nem kell egyből a következő kérdésre ugrani, hanem csak nézd meg, hogy ő mit mond erre, esetleg mondd el a te álláspontodat, szóval ezzel egy nagyon jó beszélgetés alakulhat ki köztetek. Na de akkor térjünk is rá a kérdésekre. Van közös ismerősünk? Mesélj nekem a legfurcsább csókodról. Mi volt a kedvenc vakációd gyerekként, vagy a kedvenc utazás, amin valaha voltál? Te szívesen lennél híres? Pizza vagy hamburger? Ketchup vagy majonéz? Ez az eldöntendő kérdéses kis taktika bármilyen kínos csöndet meg tud törni, szerintem. Ha újra élhetnél egy napot az életedben, melyik lenne az és miért? Már csak magunkból is kiindulva észrevehetjük, hogy az emberek nagyon szeretnek az élményeikről beszélni, és teljesen fel tudja őket dobni, ha valamilyen kellemes emléket feleleveníthetnek, ezért ez egy tök jó kis hangulatot teremthet a randinak. Ha valaki azt mondaná neked, hogy már csak egy hónap van hátra az életedből, te mivel töltenéd? Mi az, amitől szimpi vagyok neked? Adja magát a következő kérdést. Szerinted mi az, amitől te szimpi vagy nekem? Ha bármilyen fikcionális karakterhez, feleségül, illetve férjhez mehetnél, ki lenne az? Hogyha ide sorolhatjuk fikcionális karakterként a Vámpírnaplókból Damont, akkor nekem ő lenne az. Vagy a Suitsból a Harvey. Komoly kapcsolatot keresel? Lehet, hogy ezt nem kell ennyire direkt megkérdezni, hanem valahogy inkább kipuhatolni, hogy neki mik a szándékai veled, de szerintem ezt már az első randin érdemes letisztázni. Én ilyen kérdésekben nagyon direkt vagyok, szóval én ezt simán megkérdezném így, de akinek ez nem annyira stílusa, az máshogy is kipuhatolhatja a választ. Például, hogyha volt kapcsolatok szóba jönnek, akkor, és te is mesélsz ugye a te múltadról ilyen téren, akkor tehetsz egy olyan kijelentést, hogy most valami komolyat keresel, vagy hosszú távban gondolkodsz, és erre a reakciója elárulhatja számodra a témához való hozzáállását. A lista végére is érkeztünk, ezek azok a kérdések, amik szerintem egy első randin a kínos csendekben, vagy csak a beszélgetés felpörgetése érdekében nagyon jó mentőkötélként szolgálhatnak. Vágom ezt a videót, és amit még tudni szeretnék az, hogy nektek mik azok a legbeváltabb első randis kérdéseitek, amit ehhez a listához még hozzá tudnátok adni, szóval ezt mindenképpen írjátok meg nekem a kommentekben. Az előző videómnál köszönöm, hogy ilyen sokan írtatok, hogy milyen videókat szeretnék majd a jövőben. Ezek úton vannak, ne aggódjatok, nem feledkeztem el róluk. Lesz esti rutin videó is, és a room tour videó is tervben van. Ha tetszett a videó, és még szeretnétek hasonlókat, akkor ezt jelezzétek nekem egy lájkkal, és kövessetek
kövessetek be Instán is, mert oda is rendszeresen posztolok. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sok puszi, sziasztok!